A járásbíróság udvarán álló egykori fogda épületéből alakították ki a Kultúrák Házát 2010-ben. A földszinten kapott helyet a Tamási Galéria, amelynek állandó kiállítási anyagát javarészt a tamási származású, Amerikában elhunyt Könnyű László és családja képadományaiból állították össze. A kiállítás anyagában láthatóak Renoir, Vasarely, Dali, Borsós Miklós, Mednyánszky alkotások. Az évközi időszaki kiállításokon a képzőművészet szinte valamennyi ágából állítanak össze tárlatot. Az emeleten kapott helyet a Tamási Helytörténeti Gyűjtemény, ahol a város kulturális, oktatási, ipartörténeti és néprajzi emlékei kaptak elhelyezést. A kiállítás jellegzetes darabjai a textíliák, amelyek a Kapos-koppányvölgy néprajzi kistáj kiemelkedő darabjai. Itt megtekinthetők a hímzésük, a szövésük, illetve a színeik. A kiállítás egyik legértékesebb darabja ez a vitrínben álló C-korsó, amely 1819-ben készült, és ez volt a tamási takácsok C-korsója.